20 versenyző nevezett tavaly a bajnokságra. A 15 éves Dávid 4 éve kezdte. Azóta heti 4 edzésen vesz részt. Tehetségére a szakemberek hamar felfigyeltek, hiszen a kanizsaiak másodosztályú csapatában is gyakran asztalhoz ül. A városi bajnokságnak a mezőnye most szerintem nem volt olyan erős, mint például 2 éve vagy 3 éve. Ezért persze örülök, hogy sikerült megnyernem. Hát a játékosok attól függetlenül nagyon erősek voltak. A Városi Szövetség elnöke Kercs Marics József úgy érzi, a legendás bajnokság óriási erőpróba a fiatalok számára. Én magam is, mint az ifjúság edzője, nagyon komolyan figyelem, és utána elemezzük, értékeljük a mérkőzéseket. Bizony, ezek a legjobb tanuló lehetőségek ezeknek a fiataloknak, ugyanis ők a saját korcsoportjukban nagyon jó eredményeket érnek el, nem csak így városi, hanem országos szinten is. Nagyon sok versenyen megfordulunk velük, de azért a felnőttek ellen egész másképp kell sakkozni. A díjátadó ünnepségen Cseresnyés Péter államtitkár, országgyűlési képviselő is szólt a versenyzőköz. Szerinte Nagykanizsán olyan utánpótlásbázis alakult ki, mely élversenyzőket nevel. Azt hiszem, hogy csak úgy mehet ez, hogy vannak olyan emberek, akik ezt a munkát összefogják, azon túl, hogy összefogják, a munka mandáját elvégzik, sőt, az élére állnak és húzzák magukkal mindazokat, akik ebben a munkában közre akarnak működni, vagy bele akarnak kapcsolódni. Az államtitkár reményét fejezte ki, hogy a jövőben is megmaradnak a támogatók, és akkor a gyermekek fejlődése töretlen lesz. A verseny részletes eredményei honlapunkon olvashatók.